Sziasztok srácok! Örülök, hogy itt vagytok, és ha esetleg nem tettétek volna meg, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le egy videóról sem. És most lássuk is, miről fogunk beszélni ma. A WordPress. Hogy működik, és pontosan mire is jó? Mik az előnyei és hátrányai? Előjáróban annyi, hogy egy könnyen és sokrétűen használható weboldal szerkesztő szoftver, aminek az üzleti része is kiemelkedő. Az, hogy a vásárlóid, az utánad érdeklődők, hogy és miként emlékeznek rád, miután meglátogatták a weboldalt, nagymértékben hozzájárul ahhoz, hogy visszatérnek-e, és az általad elkészített weboldal elérte a célját. De most vágjunk is bele, és vizsgáljuk meg pontosabban ezt a programot. Mi is az a WordPress? A WordPress egy ingyenes web alapú szoftver, ami segítségével egyszerűen, kódolás nélkül hozhatsz létre weboldalt, webshopot vagy blogot. A WordPress kis személyes blogoktól az óriási látogatottságú, népszerű híroldalakig mindenhol megtalálható, például a Facebook is ilyen. Nézzük meg, hogy alakult ki ez a rendszer, és mi az oka a hatalmas népszerűségének. Régen, ha valaki rosszul csinálta meg a weboldalt, és másik programozót akartak a megbízók választani, nagyon nehéz volt az eredeti weboldalt átalakítani egy új programozóval. A WordPress eredetileg egyszerű blogmotorként indult, azonban a hozzá elérhető sablonoknak és bővítményeknek köszönhetően csak rajtunk múlik, végül milyen oldalt építünk fel belőle. Hatalmas előnye, hogy teljesen ingyenes és nem igényel különösebb webfejlesztési vagy programozói ismereteket. Elődje a B2 Cafélog volt, mert röviden B2 néven ismerhettek. Ezt szintén PHP-ben programozták, és a jelenlegi verzióhoz hasonlóan szintén MySQL-t használt. Fejlesztését Mikkel Vádvigi kezdte el, aki jelenleg is a fejlesztője. A WordPress először 2003-ban jelent meg Matt Mullenweg és Mike Little közös munkájaként. A nevet Christine Selleck Tremoulet, Mullenweg egyik barátja javasolta. Amikor 2004-ben a konkurens Movable Type-ot fejlesztő Six Apart megváltoztatta a szoftver felhasználási feltételeit, befolyásos felhasználói közül sokan áttértek a WordPress-re. 2007-ben a hivatalos sablontárból eltávolították azokat, amelyek szponzorált linkeket tartalmaztak. Majd 2009-ben már a WordPress volt a vezető nyílt forráskódú tartalommenedzselő rendszer. A WordPress egy nagyon fejlett CMS, Content Management System, ami által nagyon rugalmasan kezelheted a tartalmad és weboldalad úgy, hogy csak egy webböngészőt használsz. A WordPress nem csak egy, hanem 4 nyelvet is használ. Ezek nem mások, mint a HTML, CSS, PHP és a JavaScript. Elsőre ezek a nevek gondolom nektek nem mondanak sokat, viszont ezeknek és még egy csomó másiknak köszönhetően létezik az a rengeteg mennyiségű weboldal, amelyet manapság használunk. Ezen nyelvek 2 csoportba oszthatóak. Az első 2 a HTML és a CSS úgynevezett deklaráló nyelvek, míg a második 2 a PHP és a JavaScript úgynevezett programozó nyelvek. De minek is 4 különböző nyelv ahhoz, hogy egy YouTube videót, egy MTV-s hírt, vagy egy cikket a New York Times-on megjelenítsünk? Ezt próbálom nektek összefoglalni pár szóban. Kezdjük a legfontosabbal. A PHP, másfél Personalized Homepage, nem más, mint a WordPress, csak úgy, mint a weboldalad motorja. Ez teszi lehetővé a maradék 3 nyelv kommunikációját, és hogy a weboldalad egyáltalán létezzen. Amennyiben letöltöd a programot a wordpress.org-ról és kicsomagolod a zip fájlt, akkor egy csomó PHP-re végződő fájlt találsz. Ezek azok a PHP-ból leprogramozott sorok, amik a segítségedre vannak. A második legfontosabb, a JavaScript, az a programnyelv, ami a böngésződben futva segít, hogy az oldalad interaktív és dinamikus legyen. A harmadik nem más, mint a CSS, ami a kinézetért és a dizájnért felelős. Végül, de nem utolsó sorban a HTML, ami minden egyébért felel. Ami a legjobb az egészben, ahhoz, hogy létrehozz egy weboldalt, a fentiekből semmit se kell tudnod, hanem lényegében, mint egy puzzle-t, úgy rakod össze a weboldaladat az egyes alkotó elemekből. A WordPress első verzióját 2003. május 27-én adták ki, ami azt jelenti, hogy idősebb, mint a Facebook, amit a felhasználók először 2004. februárjában próbálhattak ki. Elképesztőnek hangzik, de ami egykor csak egy zavaros tartalomkezelő rendszer volt,
ma már az internet 35%-át mutatja. Ennek a sikernek az oka a WordPress összehasonlíthatatlan sokoldalúsága, ami lehetővé teszi, hogy bárhol felhasználható legyen, a kicsi üzleti oldalaktól egészen az olyan oldalakig, mint a Sony Music vagy a Forbes blog. A WordPress bővítményeinek letöltésének száma elérte az 1,48 milliárdot 2016-ban, ami 48%-os emelkedést jelent 2015-höz képest. Ez a szám eléggé elképesztő, ha azt nézzük, hogy ez a föld lakosságának körülbelül 20%-a. 163 millió látogatóval havonta, körülbelül 7 millió klikkel előzi meg a 156 milliós látogatottságú Twittert, és ez a szám még az Amazonénál is több az Automatic adatai alapján. A legnépszerűbb és legtöbbször megvásárolt WordPress sablon az Avada, aminek amúgy $59 az ára, több mint 200 000-szer adták el, ezáltal 12 millió dollárnál többet generált. Számos világhírű ember hivatalos honlapja a WordPressre épül, például Beyoncé, Usain Bolté, vagy éppen Snoop Doggé. Reméljük sikerült, jól bemutattunk a WordPress felépítését, működését, és esetleg te is kedvet kaptál saját weboldal elkészítéséhez. Köszönjük a figyelmet, ha tetszett a videó, dobj egy lájkot. A videót a zenéivel Karnó támogatta, a linket hozzájuk a leírásban találod. Hallgass bele, és ha tetszik, iratkozz fel. Vigyázzatok magatokra és hordjatok maszkot. Sziasztok!